Nagyon sok szeretettel köszöntünk minden jelenlévőt. Szombatkezdési Isten tiszteletünket megkezdjük és énekelni fogjuk a 192-es számú énekünket. 192-es számú ének. Biblia verset fogunk felolvasni, utána pedig meghagyjuk térdeinket, és Kozmá Márta testvérnővel fogunk imádkozni. 119-es Zsoltár. Boldogok, akiknek útjuk fedhetetlen, akik az Úr törvényében járnak. Boldogok, akik megőrzik az ő bizonyságait, és teljes szívből keresik őt, és nem cselekszenek hamisságot az ő utaiban járnak. Te parancsoltad, Uram, hogy határozataidat jól megőrizzük. Vaj, ha igazgattatnának az én utaim a te rendeléseid megőrzésére. Akkor nem szégyenülnék meg, ha figyelnék minden parancsolatodra. Hálát adok néked tiszta szívből, hogy megtanítottál engem a te igazságod ítéleteire. Amen. Köszönöm, Uram, hogy csodálatos módon
Sok szeretettel és tisztelettel köszöntök minden kedves megjelentet. Köszönöm Robinak és a kórusnak a szolgálatot. Az Úr áldjon meg benneteket. A mai emlékedés témájául a Máté evangéliumából, az 5. részből, a hegyi beszédekből választottam egy igeverset, amely a következőképpen hangzik. Máté evangéliuma, 5. rész, 6. vers. Boldogok, akik éhezik és szomjuhozzák az igazságot, mert ők megelégítetnek. Arról szeretnék elsősorban bevezetőül beszélni, hogy a hegyi beszéd Krisztus tanításainak az eszenciája, és telve van gyakorlati tanácsokkal, nem csupán elmélet, hanem megfogadandó tanácsokkal minden keresztény és Krisztus követője számára, és az egész emberiség számára. Mit jelent tulajdonképpen az, hogy valamit elméletben tudunk csak, vagy valamit gyakorlatban is elsajátítunk? Elméletben megtanulhatjuk az egész Bibliát, de ha nem léptetjük gyakorlatba, akkor az számunkra csak elmélet marad. Szeretnék a jelenés első rész 3. versét felolvasni, amely a következőképpen hangzik. Boldog, aki olvassa, és akik hallgatják a profétálásnak beszédeit, és megtartják azokat, amelyek megírattak abban, mert az idő közel van. Tehát a jelenések könyve azt mondja nekünk, hogy boldogok azok, akik megtartják azokat, amelyek megírattak abban. A mai világban különös hangsúly esik ezen a boldog mondáson, és hogyha tovább veszük a Biblia sorait, akkor szeretném megemlíteni a Jézusnak a bizonyságtételét, amely Pilátus előtt történt, a János 18:37-es verse, amely a következőképpen hangzik. Én azért születtem, és azért jöttem a világra, hogy bizonyságot tegyek az igazságról. Ma hívő emberek tömegei úgy gondolják, hogy igen, Jézus kinyilvánította, hogy mi az az igazság, de hát mi emberek ilyenek vagyunk, amilyenek vagyunk. Nem lehet megváltozni, de hát ki tud igazából megváltozni? Jézus Krisztus eszménykép csodálni lehetőt, de hogy követni lehessen, teszi fel sok keresztény magának a kérdést. Krisztus tudja, hogy mi nyomorultak vagyunk, bűnösek vagyunk, gyengék vagyunk, elnézi a mi bűneinket, így is üdvözít bennünket, majd az örök életben talán mások leszünk, és még lehetne sorolni azokat a úgymond a keresztény kifogásokat, érveket, amelyeket nagyon sokan felhoznak. De vajon mi pedig ki kell, hogy mondjuk, hogy az az ember nem igazán keresztény,
aki nem vágyik a gyakorlati életben is Krisztust követni. De mit jelöl ez? Tulajdonképpen mit jelent ez, hogy Krisztus követne a gyakorlati életben is? Tulajdonképpen a boldogok, akik éhezik és szomjúhozzák az igazságot, azt mondja nekünk, hogy Krisztus, hogy tulajdonképpen szomjúhoznunk kell ezt az igazságot, éheznünk kell ezt az igazságot. Mit jelent ez tulajdonképpen? Mi az alapja és az előzménye, hogy valakiben ott legyen a vágyódás az igaz élet után, Krisztus által bemutatott élet után? Olvasni az igét és ebből meglátni az ő jellemének szépségét, megértve az irántunk tanúsított szeretetét, és ha az ember idáig eljut, megismeri ezáltal Jézust, megismeri ezáltal Istent, akkor a Szentlélek az emberben egy vágyat ébreszt, hogy megváltozzak, hogy ne olyan legyek, mint amilyen régen voltam, hanem hasonlítsak ő hozzá. De hát hogy történik tulajdonképpen ez a vágyakozás? A hívő ember életében úgy történik ez a vágyakozás, meg úgy esik meg, hogy elkezdi olvasni Isten igéjét, és megismeri belőle az üdvözítő Jézus Krisztust. Természetesen a Bibliából mást is megtudhatunk, hisz nem csak Új Testamentum van, hanem Ó is. De tulajdonképpen az egész Biblia Jézusról szól. Őt várták az Ótestamentumban, és őt várjuk, és őt szeretnénk megismerni mi is. Hogyha az ember olvassa a Biblia lapjait, és olvas Jézus Krisztusról, elméleti megismerésben, megismerésre tesz szert. És ez az elméleti megismerés tulajdonképpen vágyat ébreszt az emberben, hogy olyan legyen, mint Krisztus. Vágyat ébreszt benne, hogy hozzá hasonlítson az üdvözítőjére. De ha egy kicsit átveszük azt, hogy a jelenlegi társadalom a világon milyen embereket követ? Nagyon sokan például sztárokat követnek. Színészeket, énekeseket, politikusokat. Példaképeiknek válasszák őket, és megpróbálják utánozni őket. Az ember nagyon gyarló és esendő, és ez az utánozás nem vezet semmi jóra. Nem is tudom különösebben emberektől tanulni, és nagyon rossz példát mutatnak. De Krisztust, ha megpróbáljuk tulajdonképpen utánozni, vagy megélni, vagy a vele való kapcsolatot gyakorolni, az teljesen más eredményre vezet bennünket. Voltunk-e már nagyon éhesek és szomjasok? Az ige itt azt mondja, hogy aki éhez és aki szomjúhozza. Az éhség és a szomjúság az egy nagyon elemi erő az emberben. Voltunk-e már úgy, vagy gondolom el tudjuk képzelni azt, hogy mondjuk, ha a sivatagban volnánk, és megteszünk egy jó pár kilométert tűző napon, 40-50 fokos hőségben,
Az ember már úgy érzi, hogy kiszárad, és elkezd halucinálni, vízre vágyik. Elkezdi elképzelni, hogy mi lesz majd, hogyha egy olyan helyre érkezik, ahol vizet talál. Na, valami ilyesmi kéne legyen az embernek a vágyakozása, a szomjuhozása, az éhsége Isten igazsága iránt. Szeretném a 42. Zsoltárból felolvasni a 2. és 3. verset. Az 571-es oldal a Bibliámban, az enyémben. Mint a szarvas kívánkozik a folyóvizekre, úgy kívánkozik az én lelkem hozzád, ó Isten. Szomjuhozik lelkem Istenhez, az élő Istenhez, mikor mehetek el, és jelentetek meg Isten előtt. Egyértelmű, a zsoltáros azt mondja, hogy szomjuhozik, mint a szarvas kívánkozik. Ugye, lelkem hozzád, ó Isten. Valami ilyesmi vágyakozás kéne legyen Krisztus követőjében. Nagyon erős, ami elemi erővel tör fel az emberből ez a vágyakozás. Szeretnék arról beszélgetni, hogy biztos, aki családi életet él, többször találkoztatott avval a kéréssel a család részéről, hogy valamiben meg kéne változni. Nem jó az, ahogy élsz, fiam vagy lányom. Meg kéne változzál, vagy a férj mondja a feleségnek, vagy fordítva. Vajon milyen könnyű, vagy milyen nehéz a változás? Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon sokszor lehetetlen. De ha éhezzük és szomjuhozzuk az igazságot, Isten megadja a lehetőségét rá, hogy meg tudjunk változni. Itt tulajdonképpen a változás jelenteti azt, hogy elméleti vagy gyakorlati keresztény vagyok. Meg tudom-e változni? Ezt a szomjúságot és vágyódást az ige olvasása által tudjuk elérni. De ha elhanyagoljuk az ige olvasását, és elhanyagoljuk az imádkozást, ez a vágyakozás egyre lanyhul. És ez már szinte megszűnik ez a vágyakozás. Krisztusnak van egy példázata, a szőlőtő és a szőlővesző. Szeretném egy kicsit úgy ábrázolni, hogy van-e ugye a növény, de vegyünk akár egy fát is. Tulajdonképpen mi jelenti a növénynek az életet? Ha a földből felszívja a gyökérzetén keresztül a vizet, a víz táplálja. A szőlő esetében, ugye Krisztus a szőlőtő, mi a szőlővessző? Lehet-e élete a szőlővesszőnek, hogyha csak néha kap vizet a szőlőtőtől? Ez olyan dolog, hogy ha néha vonzódom Krisztushoz, néha nem, vagy néha vágyakozom rá, néha nem, akkor mondjuk milyen lesz az én vízzel való ellátásom? Hogy tudok megmaradni az Úrban? Állandó lesz a kapcsolatom az Úr Jézus Krisztussal, ha csak néha van kapcsolatom vele. Néha vele vagyok, néha meg nélküle.
Tehát tulajdonképpen ez a változás egy állandó kapcsolatot igényel. A következő résznek azt a címet adtam, hogy gyertek a vizekhez, azért, mert Isten magához hív bennünket. Megvan a veszély annak, hogy letérjünk. És elmondom, hogy hogyan. A Jeremiás második rész 13-as versében az Úr egy szomorú igét mond. Mert kettős gonoszságot követett el az én népem, elhagytak engem, az élő vizek forrását, hogy kutakat ássanak maguknak, és repedezett kutakat ástak, amelyek nem tartják a vizet. Tehát tulajdonképpen letértek az élő víznek a forrásáról, a jó Istentől, elhagyták Istent, és azt mondja, hogy kutakat ástak maguknak. Ezek a kutak, ezek külön utakat jelképeznek. Ezek a kutak, ami később, vagyis korábban kiderült tulajdonképpen a Jeremiás 2:8-as verséből, azt mondja, hogy a papok nem mondták, hol van az Úr, a törvény magyarázói nem ismertek engem, és a pásztorok hűtlenekké lettek hozzám, a proféták pedig Pál által profétáltak, és azok után jártak, akik tehetetlenek. Láthattuk, Isten népe nem tisztelik az Urat, külön úton járnak, bált választották maguknak, és tulajdonképpen ez a külön útjuk hiába valósággá lett. Olyan kút, amely nem tudja tartani a vizet. Teljesen hiába valóság. Ha meggondoljuk, ez modern kifejezéssel élve lehet olyan, hogy szomjas vagyok, szeretném a szomjamat megelégíteni. És valaki ad a kezembe egy nagyon szép poharat, amelyben valami limonádé, valami édes folyadék van. Ez természetesen nem oltja sokáig az ember szomját, mert nagyon hamar megszomjazik tőle. De tulajdonképpen ez a limonádé jelenteti korunkban például keleti vallásokat, vagy az, hogy engem a horoszkóp érdekel, vagy úgymond elkezdek meditálni, vagy letérek az útról. Úgy gondolom, hogy esetleg az önmegváltást gyakorlom, mai modern praktikák, ami a régmúltban nyúlnak vissza, és mindjárt letérek az útról, és tulajdonképpen ugyanoda lyukadok, ahova a Jeremiás idejében, hogy repedezett kútból próbálok vizet inni. Olyanból, ami nem tartja a vizet. Szeretném a 63-as Zsoltárt felolvasni. Az 580. oldalon van. Dávid Zsoltár, amikor a Júda pusztájában volt. Isten, én Istenem vagy te. Jó reggel kereslek téged. Téged szomjúhoz lelkem. Téged sóvárok testem a kiaszott elepet földön, amelynek nincs vize.
hogy láthassalak téged a szent helyen, szemlélvén a te hatalmadat és dicsőségedet, hiszen a te kegyelmed jobb az életnél. A Zsoltáros azt mondja, hogy jó reggel kereslek téged, és téged szomjúhoz lelkem, téged sóvárok testem a kiaszott telepet földön. Tulajdonképpen fel szeretnék olvasni egy rövidke kis részt, hogy mit jelent ez az elaszott, elepett föld. A kiaszott, elepett föld, ilyen az emberi élet, amikor azzal szembesülök, hogy sokadjára megpróbálok türelmesnek lenni, és megint nem sikerült. Megint megpróbálom letenni a lustaságomat, és megint visszahúzott engem. Olyan érzés, mint a kiaszott földön járnánk. Eleped az ember, látja, hogy nem tud megváltozni. Reménytelen minden. Azt mondja Dávid, jó reggel kereslek téged, Uram. Hozzád fordulok, mert tudom, hogy nálad van az igazság. Te vagy az igazság forrása, és te tudsz engem megelégíteni. Magamtól képtelen vagyok eljutni az igaz életre. És amikor az ember keresi az Istent, akkor az ember, tehát mi az ember része? Mert magamtól nem tudok megváltozni. És Jézus három dolgot mond egy ige szakaszban, kérjetek, keressetek és zörgessetek. És a továbbiakban, aki kér, az mind kap. Keressetek, tehát aki keres, az mind talál. Zörgessetek, és a zörgetőnek megnyittatik. És Jézus azt mondja, hogy a földi életben egy apa, ha tőle kér a gyermeke, melyik szülő, amelyik rosszat ad a gyermekének? És ha az a gyermek jót kér tőle, nem adja meg neki azt a jót, amit kér tőle? Hát akkor az Isten nem adná a jót meg nekünk. Ha én az igaz életre vágyódom, felemelem a szavamat az én Istenemhez, kérek, keresek, zörgetek, meg fogja adni nekem. Meg fogja adni nekünk, testvéreim. Mit fog tenni? Felajánlja nekem és nekünk az igaz életet, és nekünk csak el kell fogadjuk. Jézus azt mondja, hogy védj tőlem fehér ruhát. Mi a fehér ruha? A jelenem, amit Isten felajánl nekünk. Szeretném felolvasni az Ezékiel 11-es fejezet 19-20-as versét, amelyben az Úr maga szólal meg, és azt mondja, és adok nékik egy szívet, és új lelket adok belétek, és eltávolítom a kőszívet az ő testükből, és adok nékik 20 szívet. Hogy az én végzéseimben járjanak, és rendeléseimet megőrizzék, és cselekedjék azokat, és legyenek nékem népem, és én leszek nékik Istenük. Tudnunk kell, hogy ez a szomjúság úgy tud megelégítetni, ha folyamatos kapcsolatban vagyunk Jézus Krisztussal. Nem lehet rövid ideig Jézus Krisztussal kapcsolatban lépve változást elérni. Szeretném a Lukács evangéliuma első fejezetéből az 53-as verset felolvasni, amely a következőképpen hangzik. Éhezőket töltött be javakkal, és gazdagokat küldött el üresen. Aki éhezi és szomjúhozza az igazságot, ezt Jézus betölti javakkal, megelégíti, de a gazdagokat, akik úgy érzik, hogy nincs igazából erre szükségük,
azokat nem tudja ebben részesíteni. Tulajdonképpen kik a gazdagok? Nem mindig az anyagiaktól függ, hanem hogy el vagyok-e telve magammal. Úgy gondolom, hogy tökéletes a biblikus tudásom. Úgy gondolom, hogy mindent megtettem misszió terén, meg stb. Természetesen ezek mind fontosak, de az érdem mindezekért Istené. Tulajdonképpen a nagyon jó hasonlat erre a boldogok a lelki szegények. Az a lelki szituáció, mikor mindent Istennek tulajdonítok az életemben. És végezetül pedig Jézus azt mondja a János evangélium 13-as részében, a 17-es versben, ha tudjátok ezeket, boldogok lesztek, ha cselekszitek ezeket. Hát Jézus megígéri, hogy még ebben az életben boldogok lehetünk, ha tudjuk és gyakoroljuk. Adja meg az Úr, hogy ébredjen valóságos lelki szomjúság és éhség, ami Úr Jézus Krisztusunk iránt, és vezessen a Szentlélek bennünket ezen az úton. Amen.
Isten tiszteletünk befejezésére a 219-es számú éneket fogjuk elénekelni. Édesatyánk, köszönjük neked, hogy ezt a szombatot, szombatkezdést együtt tölthetjük. Köszönjük, Uram, hogy te minden nap tanítani akarsz bennünket. Segítsél meg, hogy igazából szomjuhozzuk és éhezzük, hogy megismerjük az igazságot, aki az Úr Jézus Krisztus. Segítsél meg, Uram, hogy ne csak elméleti, hanem gyakorlati követőiddé váljunk. Segítsél meg, hogy valamennyien ott legyünk majd a te országodban. Áldásodat kérjük mindazokra, akik az interneten is nézték az Isten tiszteletet. Kérlek, mennyi édesatyánk, szelt lelkeden keresztül vigasztald őket is meg a mai napon. Kérlek, adj egészséget, betegségből való felgyógyulást a betegeinknek. Jézus nevében kértelek. Amen.
mindenkinek további békés estét kívánva eltávozunk. Az Úr legyen velünk a hazafelé vezető úton, és kegyelméből adja meg, hogy ennek a szent napnak világos felébe, itt az ő házába,